A Domotex kiállítás igazolta számomra, hogy érdemes volt az a befektetett munka, ami idáig vezetett. A modulier mindenkinek valódi újdonság volt nem csak formai megoldásában, hanem az általa közvetített gondolkodásmódban is. A visszajelzések biztosítottak arról, hogy egy olyan rendszerszintű megoldást hoztunk, amire nemzetközi szinten is igény van. Megerősítést kaptunk arra, hogy az innováció, amibe belevágtunk, jó irányba halad.